A 70-es években rohamosan fejlődött az autóipar. Már nem csak kényelmes közlekedési eszközök voltak a luxusautók, de a legújabb technikai vívmányokat is bemutatták. Viszont volt egy cég, aki kitűzte a célt, hogy bármennyi idejükbe vagy pénzükbe teljen, ők elkészítik a világ legjobb autóját. De vajon sikerült nekik? ...1973-ban, amikor a V116-os gyártását befejezték, Bruno Sacco a csapatával egy kifinomultabb, áramvonalasabb, de mégis tradicionális dizájn szeretett volna létrehozni. Ez lett a V126-os, ami méltó tagja lett az S-osztálynak. Kevesebb krómozott elemeket használtak, könnyebb anyagokat és kerekebb formákat a hatékonyság érdekében. Ami a legkönnyebben koszolódhat vagy kavicsot kaphat, az autó alsó része ilyen műanyag borítással van védve, végig hátul a lökhárítóval egyhangúan. Ezek az első dolgok, amik hozzáérhetnek parkoláskor bármihez, így nem a drága festéket húzzuk meg, hanem csak ezt a műanyag elemet, ami egyébként hajlékony is. Felette van egy krómcsik, ami szintén körbe megy az autón. Krómot találunk még a csomagtartó fogantyúján, a kilincsek burkolatán, és még a szélvédőmosó fúvókán is. A ablakok keretei, azok viszont bevont alumíniumból vannak. Semmit nem spóroltak a készítésén, és az lett a vége, hogy egy olyan autót kaptunk, amit akár a mai napig is minden nap el lehetne vezetni. A minőségen túl az S-osztály mindig is szerette bemutatni a legújabb ötleteket, technológiákat, és ebben az autóban is van egy pár, mint például ez a visszapillantó tükör, ami ilyen rugós, tehát hogyha neki koccanunk valaminek, akkor magától visszaáll az eredeti helyzetére, vagy az antenna, ami motorosan kijön, hogyha bekapcsoljuk a rádiót, ha kikapcsoljuk, akkor visszamegy az is az eredeti helyzetére, így megőrzi az autó szépségét. A hátsó lámpaburák ilyen rácsosak, erre mindig is azt hittem, hogy csak a kinézetük miatt lett ilyen, de nem, ez is egy átgondolt ötlet volt. Az volt a gondolat, hogy ha valaki mondjuk hóban, vagy homok közelében használja az autót, és ez itt nagyon poros lesz, összesározza, összehavazza, ráfagy itt minden, akkor is még marad annyi felület tisztán, hogy látszódjon ugyanúgy, hogy indexelünk vagy fékezünk. Ez kifejezetten fontos volt, hiszen ebben az időszakban még nem volt kötelező a harmadik féklámpa. De ezen az autón, illetve más korabeli Mercedes modelleken mindig is látszódott, hogyha valaki fékezett. A csomagtérajtó teljesen egyszerű, egy ilyen krómcsík védi a festéket és segíti a kinyitást, és látjuk, hogy egy nagy kárpitozott csomagtartónk van, belefér 4 darab közepes méretű bőrönd is, és még egy teljes méretű pótkerék is található alatta. Plusz dicséret, hogy könnyű hozzáférni a féklámpa égőjéhez. Hasonlóan az antennához, az ablaktörlő lapátokat is csak akkor látjuk, amikor szükségünk van rájuk. A motorháztető alá szépen el van rejtve, ezáltal áramvonalasabb is az autó, és persze esztétikusabb. Az első lámpák széle folytatja a csíkos dizájnt, közöttük találjuk a nagy klasszikus Mercedes rácsot, rajta a festett logóval, és természetesen az ordísszel. Erre nagyon oda kell figyelnünk, hiszen hogyha rosszkor vagyunk rossz helyen, ezt nagyon könnyen letörhetik. Erről már annyira híres az ordísz, hogy az esetet még egy hivatalos EQC reklámba is belerakták. Az autó neve egyébként elég egyszerű, hogyha tudjuk, mit jelentenek a betűi. A V126 az a típus neve volt, de a modell neve az egy 3 jegyű számból állt és pár betűből. Először jött a szám, tegyük fel 300, akkor az egy 3000 köbcentis volt. Utána jött az S, mint Sonderklasse, azaz különleges osztály. Utána jött egy E, mint Einspritzung, azaz befecskendezett, vagy egy D, mint dízel. És a végére jöhetett egy L, mint Lange, azaz hosszú tengelytávú, vagy egy C, mint coupé. Tehát, hogyha összerakunk mindent, amit tudunk, akkor ez egy Mercedes-Benz 420 SE, azaz egy 4200 köbcentis S-osztály, ami benzines.
és az ajtó az csak egy ízelítő volt arra az élményre, amit itt a beltérben kaphatunk. Az összes gomb, kapcsolók, tekerők olyan visszajelzést adnak, hogy élmény használni őket. Balkéznél találhatóak a lámpakapcsolók, lábbal be lehet húzni a kéziféket, itt felül pedig kézzel kiengedni. A műszeregység nagyon letisztult, de mégis megtalálunk rajta mindent, amire egy utazás során szükségünk lehet. Bal oldalt a vízhőfok, olajnyomás, üzemanyag, illetve egy egyszerű pillanatnyi fogyasztásjelző, középen a sebességmérő, jobb oldalt pedig a fordulatszámmérő, illetve egy analóg óra. Az egész autóban egyetlen digitális kijelző van, az pedig itt a műszeregység alján lévő kis csíkon található, ami mutatja a külső hőmérsékletet. Körülötte pedig a hibajelző ikonok vannak, amik világítanak, hogyha éppen az autónak szüksége van valamire. Amikor ez az autó debütált, a légzsákok még nem voltak kötelezőek, viszont ebben már volt, de viszont csak vezető oldalt, illetve ez volt az egyik első autó, amiben SRS volt már, ami megfeszítette az öveket hirtelen fékezéskor, ezáltal segítve a légzsákok hatékonyságát. Az járató kesztyűtartó nem túl mély, de nem is túl kicsi. Az ajtaján található 2 ilyen kisebb pohártartó, amit inkább állóhelyzetben érdemes használni. A gyártás végére már ide került az utasoldali légzsák, hiszen 91-ben már kötelezővé tették. Felszereltségtől függően a váltókapcsoló előtt és mögött van 2 kisebb tárolónk, amik teljesen nyitottak. A kazettás Becker rádió alatt van egy ilyen kis kihúzható fiók, amiben el van rejtve a szivargyújtó, illetve egy hamutál. Ezek még hátul is mindkét oldalt ismétlődnek, hiszen a 80-as éveket írjuk. Pohártartó az szinte csak viccből van, viszont hamutartóból 3 is. A rádió felett találjuk a klímakapcsolókat, amik ilyen tekerőkkel működnek, 2 zónás amúgy, és az összes gomb ugyanazt a taktilis érzést keltik, mint kint is a kilincsek, vagy bármit, amit itt fogunk. Még egy hátsó lámpafény kapcsoló is van itt elől, hiszen ne felejtsük el, hogy ezt az autót sokan sofőrrel használták, így hogyha mondjuk a főnök hátul milliós szerződéseket kötött a telefonján, akkor fel tudtuk neki kapcsolni a lámpát, miközben mondjuk jegyzetelt. Van park, rükverc, üres és drive természetesen, de alatta még van 2 szám. Hogyha a 3-ashoz húzzuk a váltókapcsolót, akkor az autó csak 3-as fokozatig fog váltani. Ez hasznos tud lenni, hogyha egy meredek úton megyünk. Hogyha pedig 2-esbe húzzuk, akkor természetesen csak 2. fokozatig vált el, de hogyha jobbra toljuk, akkor még plusz motorféket is kapunk. Ez pedig hasznos, hogyha egy lejtőn jövünk. Mellette van egy ilyen kis kapcsolónk, rajta egy E betűvel és egy S betűvel, hogyha átkapcsoljuk. Nem, az S osztályban itt még nem volt sportmód, úgyhogy ez economy és standardet jelentett. Standard módban az autó 2. fokozatban indul el, hogyha normál gázadással indulunk, hogyha jobban nyomjuk, akkor persze 1-esben, illetve sokkal jobban kiforgatja a motort, ezáltal egy dinamikusabb érzést fog adni. Hogyha átrakjuk economyba, akkor viszont az autó bármi is történik, 2. fokozatba indul el, illetve sokkal hamarabb el fog váltani, ezáltal egy ilyen lazább, kényelmes érzést fog nyújtani vezetés közben. A váltókapcsoló alatt találjuk az elektromos ablakok kapcsolóit, középen még van egy ilyen kis tekerő, amivel a fadert tudjuk állítani, azaz, hogy mennyire szóljon hátul vagy elől a hangszóró, illetve egy kis joystickot, amivel az elektromos visszapillantó tükröt tudjuk állítani. Viszont csak az utas oldalit. Sejtem az volt az elképzelés vagy a gondolat, hogy mivel az messze van, elég, hogy ahhoz állítjuk be a joystickot, ez pedig olyan közel van, hogy el is érjük, és gyorsabban be tudjuk meg precízebben állítani, mint egy ilyen kis joystickkal. Legalábbis akkor még sejtem ez volt a felfogás. Ami még érdekes, hogy a 2 szélső szellőzőn nincs rajta az a kis tekerő, amivel a levegő mennyiségét tudjuk beállítani. Azért, mert ide átköltöztették középre, ezáltal akár a sofőr is tudja bármikor átállítani a jobb szélső szellőzést, illetve a saját magáét, illetve középen is, hogy hova mennyi mennyiségű levegő jusson. Viszont a 2 szélsőnél felette pár centivel még van 2, és ezeken már rajta van a tekerő is. Sejtem azért, hogy külön lehessen állítani, hogyha le kellene esetleg télen fagyasztani a szélvédőt vagy az oldalsó ablakot, akkor csak erre tudjuk irányítani, a másikat pedig magunkra. Ez is olyan furának tűnik először, de egészen ötletes, hogyha belegondolunk. Ha már szellőzőről van szó, az ajtót kinyitva látjuk, hogy átmegy a levegő az ajtókba. De az hol jön ki? És a válasz, hogy konkrétan sehol, hanem az volt az elképzelés, hogy amikor fűtünk vagy hűtünk,
A vászonon úgymond átsugárzik az a hő, és nem csak előről kapjuk a hideget vagy meleget, hanem konkrétan körülölel. És még a bőrbelsős verziókon is ez az oldalsó kis rész perforált volt pont emiatt. Itt felettünk be tudjuk csak az utas oldalnak kapcsolni az olvasólámpáját, vagy az egészet egyben, a bal oldalán pedig itt van a napfénytetőnek a nyitója. És még egy plusz érdekesség, hogy a visszapillantó tükörnek is van egy ilyen kicsi napellenzője. A hátsó ülések is olyan minőségűek, mint elől, vastag, rugós, olyan, mintha nem is egy autóban ülnénk, hanem egy kanapén. Nincs kiszakadva itt hátul sem, de még elől sem a kárpit. Valódi faberakás van itt az ajtón oldalt, 2 hamutartó is található, amit említettem, illetve itt már nem elektromos az üveg, hanem ilyen tekerős. Illetve egy ilyen kis okos könyöklő is van, ami kilöki oldalra, ahol be tudjuk kapcsolni az övünket, és hogyha visszatoljuk, akkor visszamennek a helyükre. A kalaptartó helyén van még 2 kis tároló, az egyikben az elsősegélydoboz található, a másikban pedig ilyen kisebb lapos dolgokat tudunk tenni. Nagyon kényelmes itt hátul ülni, pedig ez nem is a hosszú tengelytávú verzió. Abban még több a lábtér, még dönthető hátsó ülése is voltak, viszont az kicsit több súllyal is járt, illetve azzal, hogy mivel hosszabb, ezért nem olyan a kezelhetősége, vagy kanyarban egy kicsit máshogy reagál. Sőt, még többen is írták, akinek több ilyen autója volt, többféle modellel, SE-L vagy SE-C, hogy az SE-t a legjobb, ezt a verziót a legjobb vezetni, hiszen ez a rövidebb tengelytávú, és a kupéhoz képest pedig van B-oszlopa, ezáltal sokkal merevebb. A V126-os majdnem 10 féle motorral volt kapható, úgyhogy az egyszerűség kedvéért inkább maradjunk most ennél, ami egy 4200 köbcentis V8, 224 lóerővel. Nagyon megbízható motorok voltak ezek, viszont a koruk miatt, hogyha bármi probléma van velük, akkor most már sokkal nehezebb hozzájutni alkatrészekhez is, és még hogyha találunk is, akkor valószínűleg az nem lesz olcsó, úgyhogy nagyon oda kell figyelni rájuk. Pár érdekesség még itt a motortérnél. Az ABS az így viszonylag új dolog volt ilyenkor, ezért itt büszkén fel van tüntetve, hogy itt az ABS, a motorháztető felnyitható szervizpozícióra. Itt ezt, hogyha kioldjuk mindkét oldalt, akkor szinte 90 fokra fel lehet állítani. A szélvédőmosó folyadék az fűtött, 2 ilyen fűtőszál belemegy, bármit is öntünk bele, menet közben biztos, hogy nem fog megfagyni, és tudjuk használni a szélvédőmosót. Még a hangszigetelést is érdemes megnézni, hogy milyen vastag szivacsot raktak ide az utas felőli oldalra, illetve a motorháztető alá. Tényleg elképesztő, hogy nem csak a vezetés közben milyen halk, de még gázadáskor is milyen halk, és még hogyha az autó mellett állunk és jár a motor, még akkor is nagyon halk. És ez tényleg szerintem egy hatalmas eredmény, hogy a 80-as években egy ekkora motor mellé egy ilyen kényelmet és egy csendet tudtak létrehozni. Amikor először beültem a V126-osba, az első dolog, ami feltűnt, hogy milyen csend lett, hogy milyen jó a zajszigetelés. És gondoljunk bele, hogy ez az autó 36 éves, és vannak autók, amik még mai napig se tudják ezt a csendet úgymond létrehozni, pedig manapság már sok autó ilyen zajszűrő mikrofonnal csinálja, hogy trükköznek így a hallásunkkal, hogy csendesebbnek tűnjön a beltér, de itt tényleg annyi anyag van az ajtókban, nem spóroltak semmivel, amiük volt, azt belerakták, és olyan jó utazási élményt ad, olyan csend van, hogy tényleg akár 110 vagy 130 autópályatempónál is normál hangerővel lehet beszélgetni a melletted ülővel. A másik dolog, ami egyből feltűnik, hogyha egy ilyet vezet az ember, miután beindítja, hogy a gázpedál mennyire későn reagál a lábunkra, úgymond, hiszen nehéz ezt elmagyarázni, de nyomod, és csak utána kezd el elindulni az autó, és miután utána olvastam, ez is direkt egy átgondolt ötlet volt, hogy sokkal simábban el tudjon indulni akár a sofőr, hogyha valaki sofőrrel utazik benne, vagy aki vezeti, tehát sokkal uriasabb ettől az autó, tényleg sokkal lazább,
Tehát véletlenül sincsen az, hogyha hátul mondjuk a főnök pezsgőt pont, akkor megráncigál az autó egyesben, vagy ilyesmi. Viszont ez azt se jelenti, hogy nem lehet gyorsan elindulni vele. Tehát, hogyha rátaposunk a gázra, ugyanúgy elindul gyorsan, viszont benne van ez az érdekes funkció, hogy sokkal erősebben kell nyomni a gázpedált ahhoz, hogy elinduljon az autó, és utána, hogyha még gyorsabban is akarunk menni, tehát nekem sokkal jobban oda kell taposni ahhoz, hogy meginduljon. Ez a 4.2-es motor egyébként teljesen jól mozgatja a kasznit. Ez volt majdnem a legerősebbik motor, amit itt Európában lehetett kapni vele. Nem szakítja le a fejünket, tehát nem kell nagyot elképzelni tőle, mert persze papíron de nagy motor, 224 lóerő volt talán fénykorában, azóta sok idő eltelt, de ez az autó sose arról szólt, hogy hirtelen gyorsuljunk vele, vagy gyorsan vegyünk be kanyart, vagy bárkit legyorsuljunk. Ez mindenek felett a kényelemről szólt, és érződik is rajta úgy mindent összevetve dizájnban, hogy nem is nagyon akar vele a sofőr. Én legalábbis úgy érzem, hogy nem akarok gyorsan menni vele, hiszen élvezetes még lassan gurulni is. A kormányzás is nehéz, van benne ilyen ekkora holtjáték, és ha így összevetünk mindent, ez a belső, a nehéz kormányzás, a pedál, amit szintén nehéz nyomni, az egész annyira tervben volt, hogy ne is akarj vele te sehova sietni, hanem élvezd a pillanatot. És tényleg azt érzem benne, ez most ilyen nyálasnak fog hangzani, de annyira jelenbe érzem magam, hogy nincs itt semmilyen kijelző, nincsen semmilyen fényjáték, szín, semmi nem villog itt nekem, nem sípol, fütyül semmi, hogy csak az autót, a gépet kezelem, és én vagyok meg az út. És régen erről szólt, hogy beleadunk mindent ebbe az autóba, hogy aki megveszi, az élvezze, és kényelmesen eljusson oda, ahova akar vele. És manapság ez nem is egy negatívum, hogy manapság sípol az autó, meg befékez, meg kijelzők vannak, mert valahova fejlődnünk kellett, és valahova fejlődtünk. Csak egyszerűen üdítő visszajönni egy ilyen teljesen analóg autóhoz, amiben úgy kikapcsolódhatunk. És ez a varázsa ezeknek az autóknak szerintem, hogy mégis visszamegy az időbe az ember, de a jelenbe érzi magát. Még a motor hangja is alig hallatszódik, pedig V8, tehát nagyon szép hangjának kellene lennie, de annyira gondosan kihegyezték arra, hogy ez csendes legyen, kényelmes legyen, hogy tényleg elképesztő. Manapság nagyon sok autó szeretne egyszerre 3 dolog lenni, de itt tényleg nagyon érződik, hogy egy dolog volt a cél, és abban mindent beleadtak, és azt el is érték. A 12 év gyártás során majdnem 900 000 darab készült belőle. Ez volt a legtöbb ideig gyártott, és a legsikeresebb S-osztály, amit a Mercedes-Benz eddig készített. És nem véletlen. Érződik rajta, hogy rendesen át lett gondolva, sokat tesztelve, és hogy szívvel, lélekkel rakták össze. Sok rajongó szerint ez volt az utolsó igazi Mercedes. Véleményem szerint változtak az igények, ezért változott a márka is. De te szerinted mi a fontosabb? A funkció vagy a tartóság? Én abban biztos vagyok, hogy amikor 73-ban Németországban összeült a tervezőcsapat, akkor mindenkinek ugyanaz a gondolat járt a fejében. A legjobbat, vagy semmit.